Volt egy király, annak volt 3 lánya. Mindegyik lány minden éjszaka 12 pár papucsot szaggatott el. A király már nem győzte őket lábbelivel, hát kihirdette az egész országban, hogyha valaki meg tudja mondani, hol szaggatják el a lányai a papucsokat, azt nagyon jól megfizeti. Volt a királynak egy juhásza, egy legény. Ahogy ott legeltette a nyájat, gondolt egyet, ment a palotához ő is. Mikor odaér, jelenti, hogy minek jött. Felséges királyom, én megtudom, hová mennek a lányok. Jól van, ha megtudod, gazdagon megjutalmazlak. A király abba a szobába küldte a juhást aludni, ahol a 3 király leány aludt. Az lefeküdt a földre a botjával, meg a tarisznyájával együtt, úgy tett, mintha aludna. Éjfél felé látja ám, hogy egy vén boszorkány repül be az ablakon. Az valami kenőcsöt vett elő, amivel a lányok megkenték a hónyuk alját, meg a tértjüket. Fölültek mindegyik egy söprűre, és a sok pár papucsokkal együtt kiröppentek mind az ablakon. Ezt a juhász jól mind megfigyelte, azt is hová rakta a banya kenőcsöt. Fogta, bekente magát ő is, de még a furkós botját is, aztán usgyi utánuk a nyomukban maradt. Nem sokára egy ezüst erdőbe értek, ott megpihentek a lányok. Az erdő közepiben volt egy ezüst kút, 3 ezüst pohár volt mellé rakva. Mindegyik kisasszony ivott egy pohár vizet. A juhász meg a poharakot beletette mind a tarisznyájába. Meg egy ezüst gajat is letört a fáról, azt is a tarisznyájába tette. Nagyot csendült a gaj. A legkisebb király kisasszony megijedt, a többiek meg csak nevették. Ugye mitől ijedtél meg, te bolond? Ide nem jön senki. Hát jól van, repülnek tovább. Elértek az aranyerdő közepére. Ott már aranykút volt, és 3 aranypohár volt a kút köré rakva. Mindegyik lány ivott egy pohár vizet, a juhász szépen összeszedte utánuk a poharakat, meg az aranygajat is letörte. Megint nagyot csendült az erdő. A legkisebb király kisasszony megint megijedt. Ne ijedj, ez nincs itt senki, hát ki volna itt? Repültek tovább. A gyémánt erdőben már gyémánt kút volt, gyémánt poharak volt. Mikor a kisasszonyok jól laktak vízzel, a juhász összeszedte a poharakot, még egy gyémánt gajat is letört. Nagyot zendült erre az erdő, megijedt a legkisebb királylány. Ne ijedezz, nem jöhet utánunk senki! Repültek tovább. Egyszer csak nagy hirtelen a föld alól egy csoda nagy kapu nyílt ki. A lányok mind benyargaltak a kapun, a juhász meg utánuk. Odabent 12 ördögúrfi várta őket. A muzsika meg mintha a padlásról szólt volna. A juhász mindjárt asztal alá bújt, onnan figyelt mindent. Az ördögök és a lányok hozzá fogtak táncolni. A juhász, ahogy jobban figyelt, látja ám, hogy a földön csupa borotvák vannak. Hát persze, hogy 1-2-re elkopott a lányok papucsa, mikor borotva élen táncoltak. Elhajították, és felhúzták a másikat. Így ment ez hajnalig. Mikor mind a 12 pár papucs szétrongyolódott, az asztalhoz telepettek. Aranykanál meg aranyvilla volt mindegyik előtt, avval eszegettek. Lejtette az egyik az aranykanalat, a juhász meg fölvett és a tarisznyájába csúsztatta. A másik meg az aranyvillát ejtette le, az is a tarisznyájába került. Ahogy a lányok kimulatták magukat, iparkodtak visszafelé mind a 3-an, de a juhász még ügyesebben repült, hogy ő érjen hamarabb haza. Mikor a lányok a királyi palotához értek,
A juhász már az ágyak előtt feküdt, s úgy tett, mintha aludna. Ez se volt sehol, nézzétek, úgy alszik, mint a bunda. Kivirratt. Ment a juhász a királyhoz. No, fiam, láttál-e valamit? Tudsz-e valamit? Tudok bizony, fölséges királyom. Láttam is, meg tudok is. Akkor magához hívatta a király a 3 király kisasszonyt. A juhász meg beszélni kezdett. Először egy ezüsterdőben voltak, itt a bizonyíték. Elővette az ezüst poharakot, meg az ezüst gajjat. Utána az aranyerdőben voltak, itt a bizonyíték. Azokat is előkotorta a tarisznyájából. Innen elröpültek a gyémánt erdőbe, ott is ittak egy-egy pohárval, és azokat is felmutatta. Egy palotában állapodtak meg, ahol ördögifjakval táncoltak, ott szaggatták szét a papucsokat. De közben ettek, ittak, az egyik egy villát, a másik egy kanalat ejtett az asztal alá. Itt van a bizonyíték, fölséges királyom, amit lejtettek, én fölvettem. Rendben van, fiam. A király a 2 idősebb lányt bezáratta éjszakánként a toronyba, a legkisebb király kisasszonyt meg feleségül adta a juhászhoz. Így szűnt meg a papucsszaggatás.